Sziasztok! Én Darky05 vagyok, egy újabb karakteremmel, és itt vagyok a naplementében, ami annyira már nem is naplemente. És hát kezdjünk hozzá a videónkhoz. Jaj, rossz gomb. Na, szóval építettem valamelyik nap egy szobrot, és sikerült átváltanom kreatívra, vagy hát kreatívról Survivorra. És hát leestem és meghaltam. És hát ez eltűnt. Úgyhogy én szerintem ebből a izéből akarok majd csinálni valamilyen kisebb részeket. Így az NPC-khez, mint építgetek én is, meg ilyeneket. Meg hát annyit akarok elmondani, hogy nem nagyon iratkoztok föl. Hát hát zavar azért egy picit, csak gondolom majd később lesznek inkább a feliratkozóim. Szóval hülye meg itt ne húzzon már idegesítő. Akkor ilyeneket csinálnak az NPC-k, hogy ha, és akkor a kis NPC, az a kis izé, az a fehér ruhás, az már amikor mondja, ha, az már még idegesítőbb. És hát majd akarok valamelyik nap elkezdem a hardcore sorozatot, és most rohadtul laggolok. Hopp. Na akkor nagyon kedvesek. És visszaépítem nekik. Kicsit hibásan, de vissza van nekik építve. Remélem a hangomat azt lehet hallani normálisan. Itt még nem voltam. Jó van, hülye lag. És hát észrevettem, hogy amelyik NPC-hez ugye építettem a szobromat, ott volt kovács, és azóta már voltam 4 NPC-ben, és sehol nem találtam kovácsot. Akkor most hol keressem? Már végigrepültem itt ezt az NPC-t is 3-szor, és nem találtam. Akkor ilyenkor mi van, hogyha nem találok izét? Kovácsot, és csak ilyen kis házakból van, ilyen kicsikből van több, mint az ilyen rendes nyomokban. Így elnézem, itt van 1, 2, 3, 4, 5 ilyen nagyobb ház, és 5, 6, 7, 8, 9 ilyen kicsi. És hát. Ez nekem nem jó, mert nincs kovács, akkor ez szar. Na repüljünk tovább, nézelődjünk, szétnézzük a szép izét, füvet. Nézzük, hogy hogyan laggolni. Bárányok. Elég unalmas ez a repülés. És hogyha most megtalálom a szobromat, ami igazából rohadt jó lenne, akkor annak örülnék. Ez komoly. Mi az ott? Mi volt az ott? Mi az? Szar. Mi az ott? Pum. Jó, azon biztos. Mi ez a sokállna? Jó, hát azért nem valami... Ott is egy NPC. Remélem azért nem innen indultam, mert akkor azért egy picit kínos lenne. Nem innen indultam. Akkor jó, de most repüljünk inkább egyelőre is tovább. Arra. Lovak.
Minecraft. Hát szerintem több gameplay a Minecraftról lesz, amiben nem vagyok olyan biztos. De inkább a Minecraftról lesz több gameplay, mert hát vannak játékai, meg minden, de nekem a Minecraft tetszik a legjobban, hogy inkább a Minecraftról fogok csinálni ezeket a gameplayeket. Persze lesz olyan, hogy sérről csinálok, vagy mi annak a neve? Metin, az is jó. Vagy hát szerintem jó, nem tudom, nektek mennyire jön be, akinek milyen az ízlése. Én szeretek Minecraftozni is, Metinezni is. Na, még egy NPC. Körbe kell nézni, van-e kovács. Az ismerős. Erre repülünk, és nincs itt a szobrom. Új, tényleg itt van kovács. 2. Nem tudom, de minek nézek be mindig a kemencébe, úgy sincs ott semmi. Csak én jó oda mindig benézni. Jó, van, nekem ezek kellene. Talán akart. Most akkor nézzük meg egy másik izét, ilyen izét. Na, most... Mert amikor megnyitom az NPC-t, akkor csinálja ezt a tipikus olyan hangot, hogy és ez olyan... Fú. Jó van, ezek meg nem kellnek. Honnan is jöttem? Honnan jöttem? Onnan. Aztán remélem honnan jöttem. Ó, tényleg ez a mestermus. Na végre. Jöjjünk erre. És mivel a videó, vagy a jó, most már belekavarodtam. Mivel a videóvevő programom 10 perces, már PDK-ben van, ezért, és most tartunk 7 perc, 53 másodpercnél, szerintem még egy perc, aztán csúcsok, vagy 2. De inkább 2 perc. Na jó, 2 már nincs egy perc, és hát akkor 9 percnél fogunk tartani, akkor kezdem búcsúzni. Addig majd még úgy fogom keresgetni a szobromat. És hogyha... Nem, csak halljunk meg. Halljunk meg, az menő. Bum. Na, és... Mindig innen indulok. Na. Szóval... Fogok szerintem kreálni egy hardcore sorozatot. Ja. Fogok csinálni egy hardcore sorozatot, megpróbálom elkezdeni. Amiben remélem, hogy már próbáltam igazából hardcore-ozni vagy minden. Csak az első percben haltam meg mindig. Úgyhogy azt is el kell kezdenem. És hát remélem sikeres lesz. Malac a háttérben menő. Jó. Na, mivel már 9 perc, 13 másodpercnél tartunk, így én búcsúzok, és ha tetszenek a videóim, és szeretnétek gameplayeket, pofázós videókat, meg ilyeneket, tutoriálokat, lájkolj, iratkozz fel, és kommenteljetek is. Facebook csatorna oldalt nem csináltam, de azon is működök, és hogyha tényleg tetszenek a videóim, iratkozzatok fel. Köszi mindenkinek, és lájkoljatok is, azt ne felejtsétek el. Sziasztok!